Elrejtettem 55 000 dolláros éves jövedelmemet takarítóként a fiam elől. Amikor megszólalt a felesége, és azt mondta, szegény anyád szégyen, csak hagyd el, csendben távoztam. Ők azonban nem tudták, hogy a házukért valójában én fizettem. 1 hónappal később mindent visszaköveteltem. Jó napot, kedves hallgatók! Ismét Claire vagyok, örülök, hogy velem tartotok. Ha tetszik a történetem, dobjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentben, melyik városból hallgattok, így látom, milyen messzire jutott el ez a történet. Egész életemben azt hittem, a csend egyenlő a békével. Ha lehajtott fejjel dolgoztam, keményen tevékenykedtem, és feltétel nélkül szerettem a családomat, minden a helyére kerül. Tévedtem. De ezt csak 64 év alatt tanultam meg, és egyetlen estén a fiam konyhájában fogadtam el igazán. Marcia Ellison a nevem. 31 éven át mások irodáit, előtereit, tárgyalóit tisztítottam, nem mindennapi helyeket, drága parfümök illatát és hűvös ambíciót árasztó konferenciatermeket. Éjszakákon át a Clevelandi Harrove Corporate Center üveg és acélfalai közt dolgoztam, ahol jogi irodák, pénzügyi tanácsadók, sőt egy pizzamániás tetszég is működött. A műanyaggyűjtő mellett mindig ott álltak a frissen rendelt pizzadobozok. A munkám tiszta és őszinte volt. A kezem pontosan tudta, mit csinál, és amikor letettem a felmosót, elégedetten néztem végig a ragyogó folyosókon. Éves fizetésem 55 000 dollár volt, juttatásokkal kiegészítve, nem fényűző, de szilárd megélhetés, sokkal komolyabb, mint amilyennek mások látták a szürke egyenruhás nénit a felmosókocsival. 11 év telt el Gerald, a férjem halála óta. Egy márciusi kedden, reggeli után vitte el a szívinfarktus, 55 éves volt. Ezt követően megtanultam kevesebbel is beérni. Eladtam a hatalmas Fernwood Drive-i házat, egy kényelmes, kelet-oldali lakásba költöztem, és olyan spóroló életmódot folytattam, ami még Geraldet is meglepte volna. Alig kellett valami, de a megtakarítás mellett mindig jutott bőkezű ajándékokra, legfőképp Daninek. Daniel volt az egyetlen gyermekem, 38 éves, a maga módján olyan helyes, mint apja korábban. Széles váll, könnyed mosoly. A régió szállítmányozási cégénél logisztikai menedzserként dolgozott, tisztességes fizetés, semmi különös. 6 éve vette el Krisztinát, és én őszintén örültem nekik. Legalábbis azt hittem. Eleinte Krisztina nem tűnt gonosznak. Vagy talán az volt, csak én nem vettem észre. Szépen mosolygott, miközben olyan megjegyzéseket tett, amelyek apró kavicsként hullottak a lelkemre. Ó, Marcia, busszal jársz még. Milyen retro. Vagy, Daniel mesélte, hogy nagyobb házatok volt. Mi történt vele? Látszólag ártatlan kérdések, valójában hatalmi sorrendet firtattak. Én csak mosolyogtam, kínosan kínáltam a zsemlét, magamnak ismételgetve, hogy a fiatalok ma már mások, túlérzékeny vagyok, és ami igazán számít, az Daniel boldogsága. Nem sejtettem, mennyire tévedek. Senkinek sem meséltem el, se Danielnek, se Krisztinának, de még csak egyetlen barátnak sem, hogy már 2 éve csendben állom a házuk havi törlesztő részletét. Ahogy erre rákerült a sor, szinte véletlenül kezdődött az egész. Daniel túlvállalta magát, amikor megvette azt a 4 hálószobás, pincebeépített amerikai konyhával és gondozott kerttel büszkélkedő, Sycamore Lane-i házat, pontosan olyat, amilyet Krisztina megálmodott. A banknak 2120 dollár jött vissza minden hónapban, és 18 hónappal az esküvő után, mikor Daniel kétségbeesetten hívott, mert már 3 részlettel elcsúsztak, és a bank felszólította őket, nem tétováztam. Egyenesen beállítottam az átutalást a saját számlámról a hitelező számlájára, és azt mondtam neki, ideiglenes kölcsönnek szánom. Majd visszafizetem, ő ígérte. Semmiféle papírt nem írtunk alá, mégis hónapról hónapra ment a pénz, vissza sem csorgott egy fillér sem, és soha többé nem hoztuk szóba. Miért nem kértem írásos szerződést? Sokszor feltettem már magamnak ezt a kérdést.
Az igazság az, hogy én voltam az anyja. Nem akartam, hogy üzletté váljon a köztünk lévő kapcsolat, nem akartam, hogy megszégyenüljön. Azt hittem, a szeretetnek nincs szüksége szerződésekre, csak később értettem meg, hogy dokumentum nélkül a szeretet láthatatlan marad. Aznap este, amikor minden eldőlt, csupa munkából tartottam hazafelé Sycamore Lane-re. Október volt, csupán este 7 óra, és még nálam volt a vászonból készült, semleges színű táska, amire a Harrove névtábla volt aggatva. Daniel említette, fáj a háta, úgy, hogy vittem neki egy elektromos melegítőpárnát, amihez épp nem volt szükségem. Krisztina a konyhában serénkedett, amikor beléptem, Daniel pedig valahol hátul tevékenykedett. Leraktam a táskámat a pult szélére, köszöntem, valami olyasmit mondtam, amitől még én sem emlékszem pontosan, és ekkor Krisztina megfordult, mintha minden izma megmerevedett volna, és egy döntés szilárdított volna meg az arcán. Már régóta szerettem volna ezt elmondani, Marsze, kezdte olyan hangon, ami majdnem kedvesnek tűnt. Beszéltem Daniellel, és őszintén szólva úgy gondoljuk, jobb volna, ha ritkábban jönnél ide. A látogatásaid kényelmetlenné teszik a légkört. És egy rövid szünetet tartott, tekintete végigpásztázta a vászontáskát, az egyenruhám szabott nadrágját, az egyszerű cipőmet, anyádat egyszerűen elviselhetetlennek találjuk. Menjen, kérlek, ez a legjobb lesz mindannyiunknak. Nem ordított, nem kiabált, a szavak olyan halkan, mégis végzetszerűen csukódtak be mögöttem, mint egy bezárt ajtó. Egy pillanatig csak álltam, és a konyhára néztem, arra a házra, aminek tetejét hónapról hónapra én tartottam a fejük felett. Felnéztem Krisztina elégedett arcára, aztán lehúztam a pult tárgyát, a saját táskámat, anélkül, hogy szólni próbáltam volna bármit, és kiléptem az ajtón. Hazavezettem a sötét úton, mindkét kezem a kormányon, arcomon azonban már a gondolataim cikáztak. Nem sírtam azon az éjszakán, bár valahol bennem vártam, hogy előtörjön belőlem a csendes zokogás, akárcsak anyámnál tanultam, érzed, hagyod végigáramlani magadon, aztán felkelsz, és folytatod a dolgod. Lecövekeltem a mogyorófa mintás küszöböt idéző konyhaasztalnál a Chestnut Streeten, levettem a cipőimet, és tenyeremmel kitapogattam a sima felületet. Amit éreztem, nem gyász volt, hanem valami jeges, kimért érzés. Ott ültem hosszasan, miközben a hűtő halkan zümmögött, a lent elhaladó autó motora tompán visszhangzott a csendben. Eszembe jutott Krisztina arca, az az elégedett mosoly, ahogy a cipőimet szemlélte, és Danielről vajon hol lehetett? Ahogy egyszer megjegyezte, hogy ő a ház hátuljában tartózkodott, amikor Krisztina kimondta azt, amiről csak ketten ültek együtt a kanapén. Azon a kanapén ültem én is, melyet a házért folyósított jelzálog hiteltörlesztőjeként havonta átutaltam. Mintha a saját számlámon fizettem volna. Felkeltem, odasétáltam a hálószoba szekrényébe dugott 2 fiókos acélszekrényhez, ami kívülről semmi különöset nem sejtetett. Kintről csak fémgombok és hűvös felület, belül viszont ott pihent egy mappa, rajta a nagybetűs S-sel, mint Sycamore Lane. Nyitás után 2 évnyi banki átutalás sorakozott előttem, minden egyes hónap, a tranzakciók azonosító számai, dátumok, összegek, a hitelező, a Keystone Mortgage Services neve. $2100 újra meg újra. És mellette apró tételek, 50-es utalások, összesen $400. Csendben, írásos visszaigazolás nélkül, soha meg nem hálálva, soha vissza nem fizetve. Kivettem a lapokat, az asztalra terítettem őket a kis lámpa fényében. Itt volt tehát a felajánlásom formája. Nem ajándék, soha nem is hívtam annak. És nem is teljesen önálló cselekedet, hiszen semmilyen szerződés nem fémjelezte, csak lebegő jogi szürmezónában létezett, amelyről csak most kezdtem sejteni, talán nagyon is számít. Az éjszakám álmatlan volt, de végül csak sikerült elaludnom. Reggel először kávét főztem, visszaültem a konyhaasztalhoz, és módszeresen elkezdtem számba venni a lehetőségeimet. Az első felismerés, nem vagyok tehetetlen. Van pénzem, bár nem vagyok dúsgazdag, de több mint egy egyszerű megtakarítási párnam,
rendszeres fizetésem, a First Federalnél több mint $34,000 a tartalékszámlámon, lassan gyarapodó munkabéren alapuló nyugdíj, és ott volt egy kis befektetési számla is, amelyet Gerald nyitott még a 90-es években, és amely most valamivel kevesebb, mint $28,000 nőtt. Edósságom semmi. A házból semmim sincs, csak a papíralapú emlékeztető a szekrényben. A második felismerés, a Sycamore Lane jelzálog még mindig abban a különleges konstrukcióban futott, amire a hitelügyintéző emlékeztetett, amikor beállítottam a fizetési megbízást egy társfizetői meghatalmazásra kötött megállapodásra. Élesen felidéztem azt a pillanatot, amikor Daniel hozzáadta a nevemet a számlához. Egyszerű adminisztratív könnyítésnek tűnt akkor, de most új megvilágításba került, mint egy kétoldalú pénzérme. Ha társfizető vagyok, abba is hagyhatom a fizetést. A kérdés már nem az volt, jogomban áll-e világos, hogy áll, hanem az, mi történik, ha valóban leállítom az utalásokat. A jelzálog pedig 31 hónap volt még attól, hogy a harmadik évfordulónál kamatfelülvizsgálatra kerüljön sor. 2 elmaradt törlesztő részlet után a Keystone hivatalos fizetési felszólítást küldött, 3-nál pedig már a kilakoltatási eljárás is megindulhatott. Ezt mind pontosan tudtam, amikor Daniel kétségbeesve hívott, végigolvastam minden egyes papírt. Alig hagytam ki belőle egy sort is, és rögtön felírtam egy 4 pontos teendőlistát. Első, állítsam le az automatikus utalást. Második, kérjek jogi tanácsot a már kifizetett $50,400. Harmadik, vegyem számba, milyen más pénzügyi kötelék fűz a háztartásukhoz. Negyedik, ne szóljak semmit Danielnek vagy Krisztinának, amíg teljesen fel nem készülök. Az utolsó pont volt a legfontosabb. Nem engedhettem meg magamnak, hogy érzelmi hullámvasútra üljek fel. Krisztina már elkönyvelt ártalmatlan uniformisos nőnek, akit könnyedén el lehet küldeni következmény nélkül. Ha reggel felhívtam volna Danielt vádaskodva, csak igazoltam volna a képét rólam. Nehéz természetű anya, kellemetlen terhére mindenki másnak. Én viszont valami egészen más akartam lenni. Így hát az ügyvéd után kezdtem nézelődni. Olyat kerestem, aki kifejezetten ingatlan és szerződésvitákkal foglalkozik, nem egy általános ügyvédet. A szomszédom, Ruth, egy Patricia Hale nevű ügyvédnőt ajánlott, miután bérlői vitája volt a ház tulajdonosával. Ő az, aki egyetel, mintha már a tárgyalóteremben lenne, mondta. Ez kifejezetten szimpatikusnak hangzott. Reggel 9-kor felhívtam Ruthot. Marcia? Kérdezte aggódva. Minden rendben. Lesz, Ruth. Csak szükségem van egy névre. Így jutottam el Patricia Hale 14. emeleti irodájához az Euclid sugárúton. Már az ajtóban megnyugtatott a semleges falak, a rendben tartott asztal és a keret nélküli diplomák látványa. Patricia középkorú volt, szúrós tekintetű, olvasószemüvegét lenge zsinegen hordta a nyakában. Mikrofonként figyelte minden szavamat, miközben kacéran firkálgatott a margókban. Pillanatok alatt megnyertem magamnak. 2 nappal a konyhai incidens után, egy szerda délután ültem vele szemben, kezemben a eselmappával, a bankszámla kivonataimmal és az előre megírt idővonallal, dátumokkal, összegekkel, Daniellel folytatott beszélgetések emlékezetes pillanataival. Patricia mindent végigolvasott hallgatásban, majd letette a papírokat, és rám nézett. 24 hónapja folyik a házatok jelzálogának fizetése önrész nélkül? Igen. Nincs írásos kölcsönszerződés, ígérvény vagy aláírás a fiától? Semmi. Percekig csak a tolját kopogtatta a jegyzetfüzetén. A jó hír az, hogy a banki átutalások dokumentáltak, ezek jogilag elegendő bizonyítékok. A kérdés az, milyen jogelvre építünk, ha vissza akarja szerezni a kifizetett összegeket. Az indokolatlan gazdagodás elmélete a legkézenfekvőbb, bár írásbeli megállapodás hiányában nem 100%-os garancia, de az összegek nagysága és a rendszeres fizetés hitelességgel ruházná fel az ügyét a bíróság előtt. Egy pillanatra elhallgatott, aztán felém fordult. Vissza szeretné kérni a pénzt?
Én pedig hosszan elgondolkodtam, mielőtt megszólaltam. Még nem tudom. Jelenleg az a célom, hogy tisztábban lássam a lehetőségeimet, és azonnal, egyoldalúan leállítsam a befizetéseket. Patricia szerint minden rendben. Én csak meghatalmazott fizető vagyok, nem társhitelfelvevő, jogilag semmi kötelességem nincs folytatni. Amikor ezt ilyen egyszerűen kimondta, nincs jogi kötelezettséged, valami megmozdult bennem. A teher nem tűnt el, de átalakult, kézzel foghatóbb lett. Patricia azt javasolta, küldjek írásos értesítést a Keystone Mortgage servicesnek, hogy visszalépek, és közöljem a bankkal is, hogy töröljék a rendszeres átutalást a számlámról. Ezen felül arra intett, hogy minden Daniellel és Krisztinával folytatott beszélgetést rögzítsek írásban, kerüljem a személyes konfrontációkat, amíg nem döntöm el, akarok-e jogi lépéseket tenni. Dokumentálj mindent, mondta, minden hívást, SMS-t, e-mailt. Még ha végül nem is lesz belőle semmi, örülni fogsz, hogy nyoma maradt. Aznap este a konyhaasztalomnál ülve leállítottam az automatikus átutalást, majd másnap elküldtem a visszalépést jelző levelet a Keystone-nak. A kezem végig nyugodt maradt. 4 nap telt el, mire Daniel felhívott. Éppen dolgoztam, amikor éjfél után csörgött a telefonom. A 3. emeletet jártam be, szünetben ültem a folyosópadján a kávémmal, így nem vettem fel. 20 perccel később újra próbált, hagytam, hogy hangpostára menjen. A szünet végén visszahallgattam az üzenetet. Daniel hangja kimért volt, látszott, hogy előre megtervezte a mondani valóját. Anya, Krisztina említette, hogy nálad jártunk nemrég. Azt hiszem, lehet, hogy félreértés történt. Tudnál visszahívni? Ja, megvan a jelzáloggal is egy értesítés, a bank küldte. Csak szeretném tudni, mi a helyzet. Félreértés, morfondíroztam ott, a takarítószer és a régi szőnyeg szagától átitatott folyosón. Félreértés. A feleséged azt mondta, hogy én egy szegény szégyenfolt vagyok, és menjek onnan. Na, ez volt a félreértés. Nem hívtam vissza aznap este. Másnap reggel írtam neki egy rövid, udvarias SMS-t, üzenetedet megkaptam. Jól vagyok, hamarosan jelentkezem. A jelzálogról egy szót sem ejtettem. 2 nappal később Daniel tényleg megjelent az ajtómban, 6:45-kor. A knockolást halva kinyitottam, és alig hittem a szememnek, a fiam kipihentnek egyáltalán nem tűnt. Belépett, leült a konyhaasztalhoz ugyanahoz, ahol előzőleg a banki tranzakciókat szétszórtam, bár a mappát már visszatettem a szekrénybe. És szó nélkül rátért a lényegre. Anya, a Keystone fizetési figyelmeztetés küldött. Azt írták, törölted az átutalást. Mi folyik itt? Daniel arcán zavartság és egy csepp félelem ült. Egy pillanatra éreztem a régi, ösztönös anyaösztönt, megnyugtatni, magyarázatot adni, levenni a válláról a terhet. Aztán meghallottam Krisztinát a fejemben. Az anyád szegény szégyenfolt. Menjen innen. Megállt, parancsoltam magamnak. Leállítottam, mondtam egyszerűen. Leállítottad? Miért? Hiszen nem tehetnéd csak úgy, Daniel megrettent, aztán visszafogta magát. Tudtam, hogy valami nincs rendben, amikor újra fizetetlenül állt a jelzálogunk. Egy délután a konyhában véletlenül szóba hoztam a dolgot Daniellel. Nem is tudtam, hogy te álltad a törlesztést, mondtam halkan. Azt hittem, a megtakarításainkból megy, majd megoldjuk. Ő felvonta a szemöldökét, aztán csak ennyit válaszolt. Feltételeztem. Ebben a pillanatban megállt, az arca elkomorult, és én láttam, hogyan gyűlő össze benne a felismerés. Már 24 hónapja megvoltak a befizetések, csak sosem merte megkérdezni, hogy honnan jön a pénz, mert ha megkérdezte volna, számot kellett volna adnia róla. A beszélgetés innentől semmire sem vitt, Daniel mérgesen távozott, én viszont megkaptam, amiért odamentem. Láttam a szemében azt, amit nem akart megmutatni, tudta,
honnan jön a pénz. Miután távozott, hosszú percekig ültem csendben az üres lakásban. Végre megengedtem magamnak, hogy megint egyek valami rendeset. Vasárnapi zöldségleves maradt a hűtőben, és a péknél vettem friss kenyeret. Lassan kanalaztam a levest, közben gondolkodtam, és mire a tányért beemeltem a mosogatóba, már tudtam, mi a következő lépés. Másnap reggel felhívtam Patricia Hait. Elmeséltem neki a konyhai jelenetet. Ő csendben hallgatott, aztán így szólt. Az a tény, hogy közvetetten elismerte a befizetések forrását, fontos. Írd le pontosan, szó szerint, amennyire csak emlékszel, mikor és hánykor hangzott el. Küld el még ma. Alig tettem le a telefont, begépeltem egy teljes oldalt a legapróbb részletekkel, dátummal és időponttal, és már repült is az e-mail. Ezután kerestem fel Robert Finzhet, a pénzügyi tanácsadómat, akit korábban egyszer, Gerald halála után, egyszer pedig a nyugdíjszámlám átvezetésekor vettem igénybe. A Lakevoodban álló, téglaépületben, otthonos, visszafogott irodájában kértem, nézzük át minden megtakarításomat, nyugdíj és befektetési számlámat. Azt akartam, hogy személyes pénzügyeim teljesen átláthatóvá váljanak, és semmi ne függjön semmilyen korábbi közös kasszától. 2 órán át pakolgattuk a papírokat, végül nyitottam hozzá egy új számlát egy teljesen független banknál, ahol sem Daniel, sem Krisztina semmilyen módon nem férhet hozzá. Néhány napig semmi sem történt. Daniel küldött 2 rövid üzenetet, az egyikben beszélgetést kért, a másikban csak azt tudakolta, hogy vagyok. Én mindkettőre tömören és hűvösen válaszoltam, se többet, se mást nem árultam el. Aztán, 11 nappal a konyhai vita után, szombat délután megszólalt a telefonom, Krisztina hívott. Először lejátszottam a csörgést, de 45 másodperc múlva újra hívott, és már nem vártam. Felvettem. Marcel, mondtam. Hangja már nem az a finom kis lipogás volt, amilyet a ház esti csendjében hallottam tőle, hanem éles, előre megfontolt. Szerintem ideje, hogy normálisan beszéljünk arról, mit csinálsz. Én semmit különöset, feleltem nyugodtan. Csak leállítottam a jelzálogtörlesztést. A hitelt állítottad le? Érted, hogy ez mit jelent? Tette hozzá hidegen. Én pedig tudtam, hogy pontosan értem. Néha az az egyetlen éles beszélgetés, amikor nemet mondunk, sokkal többet ér bármilyen bizonyítéknál. A bank közelsége feszültségeket hozott a szívembe, amikor Krisztina hirtelen megállt, és hallottam, ahogy újra összeszedi a gondolatait. Amikor újra megszólalt, a hangja mintha egy lágy, érvekkel teli burkot ölelt volna át. Tudom, hogy talán volt némi feszültség, amikor itt voltál, de ez nem az a mód, ahogyan egy családi nézeteltérés kezelni kell. Károsítod a kapcsolatodat Daniellel, és őszintén szólva, jogi helyzetbe is kerülhetsz, ha próbálkozol, mondta, de én megelőztem. Krisztina, van ügyvédem, így jelentettem ki. A csend, ami következett, nem volt üres, inkább olyan, mint az előttünk álló vihar előtti szünet. Azt tanácsolták, hogy ne beszéljek a részletekről telefonon, folytattam, meglepve magamat, milyen nyugodtan hangzik a hangom. Ha te vagy Daniel kérdéseket szeretnétek feltenni a kifizetésekkel kapcsolatban, az ügyvédet felveheti a kapcsolatot az enyémmel. Megadtam neki Patricia Hale irodájának nevét, majd elköszöntem és letettem a telefont. 3 nappal később, egy keddi estén, mindketten megérkeztek a lakóépületemhez. Az ablakomból láttam az autójukat a parkolóban, mielőtt megnyomták a csengőt. Bemehettem volna, mert tudtam, hogy mit akarnak, de úgy döntöttem, hogy nem tagadom meg tőlük a találkozót. Nem akartam, hogy az legyen a narratíva, hogy még beszélni sem hajlandó velünk, teljesen észszerűtlen. Feljöttek a lépcsőn. Daniel arca sápadt volt, Krisztina pedig határozottan ült le a konyhaasztalhoz. Előzetes bemelegítés nélkül közölte, hogy jogilag nincs jogom megtagadni a kifizetéseket, amiket magamra vállaltam. Megtudtam, hogy a pénzügyeiket az én hozzájárulásaimra alapozva alakították.
Krisztina hangsúlyozta, hogy ha próbálok manipulálni, Daniel vitatni tudja a támogatási megállapodásokat, ami adóügyi következményekkel járhat számomra. Valóban értette, amit mond? Vagy csak valami véletlenszerűt ismételt, amit éjfélkor talált az interneten? A szívem hevesebben vert, de megőriztem a nyugalmamat. A keresett szó, amit keresel, az a jogtalan gazdagodás. Általában az arra vonatkozik, aki olyan pénzt kapott, aminek jogilag nem volt joga, nem pedig arra, aki adta azt. A hangom kellemes maradt. Az ügyvéded nyugodtan felveheti a kapcsolatot az enyémmel. Krisztina arca bonyolult kifejezéseket öltött, ahogy Danielre pillantott. Ő csöndesen azt mondta, anya, gyerünk! Csak azt akarjuk, hogy ezt rendezzük. Akkor kérlek, hadd hívja az ügyvédet Patriciát, mondtam. Ez a megfelelő módja a megoldásnak. 20 perc múlva elmentek. Krisztina sarkai éles zajt keltettek a folyosón, a hang egyre távolabb és távolabb eltűnt, míg végül csak csend maradt. Bezártam az ajtót, és egy pillanatra a folyosón állva csuktam be a szemem. A szívem gyorsabban vert, mint szerettem volna, de egy lépést sem tettem. A hétvégén elautóztam az Erietóra, hogy a víz mellett üljek egy délután. Magammal vittem egy termosz kávét és egy könyvet, amit már hónapok óta szerettem volna elolvasni. Nem gondoltam a jelzálogra, az ügyvédekre, vagy Krisztina arcára. Csak figyeltem a vizet, és hagytam, hogy pihenjék. Számomra szükség volt erre a nyugalomra, mert tudtam, a következő rész már közeledik. Az egy tóparti hét után meglepően csendes napok következtek, és én egyáltalán nem bíztam ebben a nyugalomban. Tapasztalataim szerint az a fajta csönd, amikor a hangoskodók egyszer csak elhallgatnak, mindig valami újrarendeződést jelentett. És most sem tévedtem. Szerdán este csörgött a telefonom, Daniel hívott, de Krisztina nem volt mellette. Már a hangjából tudtam, hogy más, halkabb, habozóbb, ahogy a kamaszfiú beszél, aki valamit szeretne, de kételkedik benne, hogy megkapja. Bocsánatot kért a feszültségért, mesélt a stresszről, amit a családi ház körüli helyzet okozott nekik, és bevallotta, hogy elszaladt velük a ló. Arról persze egy szót sem ejtett, amit Krisztina a konyhában mondott nekem, inkább ügyesen kikerülte a lényeget. Gondoltam, talán találhatnánk egy mindenkinek megfelelő megoldást, mondta egy kis szünet után. Lehetne egy rendes, lepapírozott megállapodás, ideiglenesen visszatérnél a részletekhez, aztán most már tényleg rendbe tesszük. Krisztina is nyitott rá. A telefon a fülemhez szorult, én meg mérlegeltem az ajánlatot. Egy rendes megállapodás, ét most, amikor a következmények fenyegetése már konkréttá vált, nem 2 éve, amikor még önként adtam, és nem fél éve, amikor hálás lettem volna egy javaslatért. Miért gondolja bárki, hogy a lehető legutolsó pillanatban tett helyes dolog eltörli a 2 év mulasztását? Köszönöm, hogy hívtál, Daniel, igazán értékelem, mondtam végül. De továbbra is azt kértem, ügyvédeken keresztül intézzük. Anya, az ügyvédek csak rontanak a helyzeten. Az a te tapasztalatod. Az enyém más. Megszólalni sem mert. Aztán odavetette, Krisztina olyan dolgokat mondott, amiket nem kellett volna. Tudom, válaszoltam. Hosszabb csend következett. Nem értem, mit vársz tőlem? Végül hangja megremegett. Nem tudom, mit szeretnél. Volt benne valami nyers őszinteség, de az őszinteség nem tudta lerombolni a 2 év hallgatásával felhúzott falakat. Most pihenj egy jót. Jó ét, Daniel. Letettem a telefont, és jó ideig az ablaknál álltam, bámultam az utcát. Ez volt az első lépés, sejteni lehetett, hogy jön a második. 3 nappal később a postaládámban találtam meg, egy gyógyszertárban vásárolt képeslap, halvány virágmintával a borítón. Belül Krisztina kézírása, ismerős a korábbi születésnapi üdvözlőlapokról. Marsz, tudom, nehéz voltam. Nagy nyomás alatt álltam,
és rád zúdítottam, ami igazságtalan volt. Szeretnék újra kezdeni, ha te is nyitott vagy rá. Krisztina. Semmi a jelzálogról, semmi arról, amit valójában mondott. Csak annyi, hogy nehéz volt, mintha mindössze rossz kedvének áldozata lettem volna. Mintha a szégyen szót nem is létezne. Egy pillanatnyi megbicsaklás volt csupán, nem ítélet, csak egy halvány jelzés, amikor a tekintete megakadt a munkavédelmi bakancsomon. A kártyát letettem a pulton, és rámeredtem. És most? Kérdeztem magamtól teljesen őszintén. Vajon elégnek kell lennie ennek a kis papírdarabnak ahhoz, hogy felülírja a $50.400 csendet, a 2-esben töltött hűvös októberi estét, amikor kiküldtek abból a házból, amit addig neki hívtam? Fényképeztem a kártyát, elküldtem Patriciának, mellékelve a dátumot, és megjegyeztem, hogy semmiféle hivatalos papír nem kísérte. Tart meg, válaszolta. Bizonyítéka az informális kapcsolattartásnak, amíg mi felállítjuk a formális csatornát. Jól jöhet, ha később azt állítják, te voltál a fogadó oldal, aki nem reagált. A valódi biztatás azonban nem az ügyvédi irodából érkezett, hanem sokkal közelebbről. A kis körömhöz tartozott Ruth a szomszédból, Diane, a Harrovei kolléganő, aki 19 éve húzza itt, és a nővérem, Peggy, illetve Columbus, aki vasárnaponként minden héten csörgetett, foszlányok nélkül. Aznap szombaton elautóztam Columbushoz. Peggy konyhájában ültünk le, abban a konyhában, ami mindig kávéillatú, és aminek a sarkában finom sütik sercegnek a sütőben. Elmondtam neki az egészet, a kifizetett összegeket, a konyhában tomboló feszültséget, Krisztina lesújtó tekintetét, a titkos kártyát, az ügyvédeket. Peggy végighallgatott szótlanul, csak amikor végeztem, töltött még egy nagy bögre kávét mindkettőnknek, és azt mondta. Marcy, tisztán kell mondanom, te nem vagy a történet hibás főszereplője. Ennek egyszerűnek kéne lennie, de azoknak, akik szeretnek, és egész életükben ismernek, van egy különös képessége, hogy igazat mondjanak, és te azonnal érezd, hogy ez nem puszta jogi logika, hanem szeretetből szól. Mintha görcs oldódott volna bennem. Végre bevallottam magamnak. Féltem, és talán túlságosan rideg voltam, amikor csak azt hajtogattam, hogy engedjem el, bocsássak meg, javítsam ki a dolgokat. Megbocsátani tudsz, tette hozzá Peggy, de nem kell finanszíroznod őket közben. Vasárnap este hazafelé az autóban éreztem először hetek óta, hogy ismét stabil talajon járok. Hétfőn felhívtam Patriciát, hol tartunk, és kiderült, hogy megérkezett a Daniel és Krisztina ügyvédjének, Greg Novaknak a hivatalos levele. Ebben azt állította, hogy a támogatásom visszavonása megrokkan egy hallgatólagos megállapodást, és kártérítés követelnek. A levél Novakéktól egyenesen Patricia asztalán landolt, én pedig, amikor először végigolvastam, különös megkönnyebbülést éreztem, most már hivatalos. Jól van, én is tételesen levelezem majd. Patricia válasza Novaknak gyors és szigorú volt. Több oldalon keresztül sorolta, hogy önkéntes fizető voltam, szerződéses kötelezettség nélkül, és ha ők hallgatólagos megállapodásra hivatkoznak, azt először egyértelmű közös szándékkal kell igazolniuk, ami írásos dokumentum híján gyakorlatilag lehetetlen. Másolatot küldött nekem is, majd felhívott, hogy elmagyarázza a lényeget. Most próbálnak nyomást gyakorolni, mondta. Novak levele kísérlet. Látni akarják, elége a fenyegetés, hogy kihátrálj. Na és szerinted? Kérdeztem. 4 nappal azután, hogy Patricia megírta a válaszát, újra csöngött a kaputelefonom. Egy vasárnap délután volt, amikor köntösben, a kanapén olvasgatva alig akartam megszánni azzal mozdulattal, hogy beengedjem őket. De eszembe jutott Peggy szava. Lehet megbocsátani anélkül is, hogy a zsebedhez nyúlnál. És újra átgondoltam a saját történetemet, azt, hogy a félelem és az elszántság nem ellenségek, egyszerre lakozhatnak az ember lelkében. Féltem attól, mi veszik el, mi sérülhet, mégis tudtam, mit nem vagyok hajlandó feladni. Amikor becsengettek, most nem vártam meg,
hogy meglássam a kocsijukat, egyből felnyomtam a zsilipelőajtót. Amint beléptek, szinte tapintható lett a feszültség, mintha egy vihar közeledne a szobában. Széket kínáltam nekik, de kávét nem. Csendben ültem velük szemben, kezeimet az ölembe ejtve. Krisztina szólt először, és elképesztő magabiztossággal adott elő valamit melegséggel átitatott, és mégis határozott hangnemben. Elmondta, hogy odahaza, ketten Daniellel átbeszéltek mindent, szörnyen sajnálják a történteket, különösen ő a saját szavait, és érzik, hogy bántottak. Aztán, mintha a dallam alá egy hangnemváltás csúszott volna be szinte észrevétlenül, előállt a lényeggel. A jelzáloghitelük formálisan is fizetésképtelenné vált, perelik a házat, és ha így marad, mindent elveszítenek. Meg kell értened, mondta, ennél többről van szó, mint az érzéseinkről. Te is része lettél ennek a háznak, te hoztál döntéseket, amelyek minket is elköteleztek. Az elképzeléseink most veszélybe kerültek. Ha most visszalépsz, nem úszhatjuk meg következmények nélkül. Ott ültem, és hallgattam, ahogy minden egyes szava átrendezte a valóságot. A 2 évnyi, saját zsebből fizetett törlesztésemet szabotásként festette le a meghívás helyett. Végül megszólaltam. Krisztina, azt kértem, csak az ügyvédeken keresztül kommunikáljatok velem. Kérlek, vidd vissza az egészet Marthához. Ám a szavak mögött mintha megtört volna a gát. Nincs idő ügyvédekre. 30 napunk van, mielőtt kilakoltatás lesz, és örökre bekerül a hiteltörténetünkbe. Te bármit megváltoztathatsz még ma, csak indítsd újra a fizetést. Végig a tekintetével kereste a megnyugvást, de én csak nyugodtan bólintottam, és kimondtam, amit addig sem tagadtam. Nem áll szándékomban folytatni a fizetést. Azt mondtam, elengedem a pert, az ügyvédem felveszi a kapcsolatot a tiétekkel. Daniel ebből csak egy hangot préselt ki magából, se nem szó, se nem felkiáltás, valami nyomorult keveréke a tehetetlenségnek és a dűnek. Anya, kérlek, súgta rekedten. Elbukhatjuk a házunkat. Az a ház? Kérdeztem higgadtan, amit én fizetek? A szoba elmélyült a csendben. Nem kínos volt, inkább olyasmi, ami felszínre hozza a még kimondatlan igazságokat. Az a pillanat várt feszültség nélkül mutatta meg, hogy egyikük sem jön a szokásos bocsánatkéréssel, sem ígérettel, hogy mindent jóvá teszünk. Ehelyett Krisztina egy sóhaj után így szólt, nem vállalhatunk felelősséget olyan döntésekért, amiket előzetes egyeztetés nélkül hoztál a nevünkben. Ott és akkor vált világossá, a $50.400, amit átadtam nekik, nem közös akarat volt, hanem az én egyoldalú döntésem, amit most sarolásként emlegettek. Felálltam. Szerintem menjetek, mondtam nyersen. Krisztina elszántsága egy pillanatra meginogott, aztán keményen kerülgette a tekintetem. Felállt, és hangja élesen, idegesen csengett. Kegyetlen vagy? Egy megkeseredett öregasszony, aki nem tűri, hogy a fia a saját útját járja, és a pénzét fegyverként használja, mert nincs más fegyvere. Kérlek, távozzatok, válaszoltam. Daniel megfogta a húgakarját, Krisztina először mereven állt, aztán hátat fordított, és kilépett. Daniel ajtóban megállt, elfordult és rám nézett, szégyen és harag kavargott az arcán, meg valami, amit nem tudtam kibogarászni. Végül ő is elment. Amikor becsuktam az ajtót, a háta támasztotta a hátam. A kezeim enyhén remegtek. A félelem nem is róluk szólt, hanem arról, hogy a szeretet és a sebeink milyen közel képesek élni egymás mellett. Daniel továbbra is a fiam volt, ez nem változott. Talán éppen ez rémített meg a leginkább. Ugyanakkor valami más is motoszkált bennem, egy eltökéltség, ami október óta gyűlt bennem, a konyhában heverő átutalási papíroktól, Patricia Hill határozott hangjától. Nem volt szándékomban engedni. A közvetítést egy január közepi csütörtök délelőttjére tűztük ki, 6 héttel az ominózus vasárnapi nap után. Nem bíróságra mentünk, csak egy közvetítői ülésre, ahogy Patricia javasolta,
Először próbáljunk meg jó hiszeműen rendezni mindent, és ha nem sikerül, még mindig megspórolhatjuk a per költségeit. Egy közép-clevelandi irodaház 8. emeletén ültünk le a hosszú asztal köré, üvegpoharak ültek előttünk. A közvetítő Stephen Chu volt, egykori családjogi bíró, akinek arca nem árult el meglepetést az emberek egymással szembeni tettei felett. Patricia mellettem foglalt helyet, vele szemben Daniel és Christina ült, mellettük Greg Novak, a 40-es éveiben járó, jól öltözött ügyvéd, aki a hangerejével és az ismétlésekkel szokta elérni, hogy igazat adjanak neki. Én azonban felkészülten érkeztem. 2 nappal korábban Patricia egy egész órát szánt rám. Pontosan végigvettük, mi fog történni aznap a bíróságon, milyen kérdéseket tesznek majd fel, és legfőképp azt, hogy mire egyáltalán nem kell válaszolnom. Ne magadat védd meg, mondta, hadd beszéljenek az iratok. Az iratok pedig tömérdek volt. Patricia szinte aranyá forgatta őket, egy vastag, átlátható rendbe szedett dossziéban pihent mind a 24 hónapnyi banki átutalási kimutatás, mind az egy-egy dokumentumhoz illesztett Keystone jelzálogigazolás, valamint az a hivatalos engedély, amelyen az én aláírásom szerepelt, mint jogosult fizető. A 17. oldalon viszont ott állt az a bizonyos SMS. Tudom, hogy sok teher van rajtad értünk, és nem mondom elégszer, de köszönöm. Daniel novemberi üzenete. Patricia gondosan ki is emelte. Ez a köszönet 7 hónappal a konyhai balhé előtt érkezett, és Danielnek eszébe sem jutott, hogy egyszer ebből bizonyíték lesz, amit majd egy bírósági teremben lapokon is színleg bemutatnak. Novak, a másik fél ügyvédje, rögtön megszólalt, az alperes önként vállalt egy családi támogatási rendszert. Daniel és Christina életét erre építették, nekik ez magától értetődő volt, az ő hirtelen visszalépése pedig egy ugyaníratlan megállapodás megszegése. Szépen sorolta a károsult ráutaló magatartást és a méltányos elvárás fogalmait, mintha csak baráti csevej lenne. Amikor Patricia következett, minden felesleges szó nélkül a lényegre tért. Először is, soha nem született semmilyen jogi dokumentum arról, hogy kötelességem lenne bármit is fizetni. Ohiói törvények szerint pedig a családi pénzügyi ügyekben csak világos és megdönthetetlen bizonyíték esetén lehetne implicit megállapodásról beszélni, és ilyen itt nincs. Fennhangon felolvasta azt a durva mondatot, amit én adtam neki. Egy szegényes szégyenfolt, aki tűnjön el. Jogászi hangon kimért pontossággal csengtek a szavak a teremben, és megváltozott a levegő. Novak továbbra is mozdulatlan maradt, de Christina arca percekig lángolt. Patricia mindezután így folytatta, aki ezt mondta, azt a házat az én ügyfelem fizette. A mondat elhangzása közben Daniel és Christina szemmel láthatóan nem is tudták vagy nem akarták tudni, honnan jön a pénz. Ez pedig szerinte pontosan mutatja, hogy nem kölcsönös megegyezésről van szó, hanem egyoldalú nagylelkűségről, amit a kedvezményezettek épp olyan ügyesen tettek láthatatlanná, ahogy rajtuk tartották. Stephen Chu figyelmesen jegyzetelt, anélkül, hogy felnézett volna. Novak azonban megpróbálta újra fogalmazni az SMS jelentését. A sok teher elég homályos kifejezés, de Patricia mindent előkészített erre is. Kivette a dossziéból a kimutatásokat, egymás mellé rendezte őket az üzenetekkel, és csak ennyit mondott. $21,00, $2,100, $2,100 24 hónapon át. Ez nem homályos. Christina Novak füléhez hajolt, és suttogott valamit. A következő percekben eldől, melyik érvelés bizonyul meggyőzőbbnek. Hallgattunk egy percig, aztán Novak megszólalt, ügyfeleim rövid szünetet kérnek. Így tettünk, és kiléptünk a folyosóra. Patricia és én az ablaknál álltunk, ahonnan le lehetett látni az utcára. Halkan ezt mondta, zavarban vannak. Novak biztosan most magyarázza nekik, hogy a károkozáson alapuló érvelésük ingatagabb, mint gondolták. Szerinted megegyeznek? Kérdeztem. Szerintem Novak nyomja rájuk. Amikor visszaültünk a terembe, érezni lehetett a feszültség átalakulását. Christina továbbra is visszafogott maradt, de inkább úgy, mintha nagy erőkkel próbálná fenntartani a látszatot. Daniel arca viszont fáradtnak, megfontoltnak tűnt,
mintha régóta készülne erre a pillanatra. Novak felajánlott egy megegyezést, ha én lemondok arról, hogy visszaköveteljem a már kifizetett összeget, ők visszalépnek a szerződésszegéses keresettől. Patricia rám nézett. Én visszanéztem rá. Ez a javaslatuk, mondta semleges hangon. Egy pillanatra elkalandoztam, eszembe jutott Peggy konyhája, a tópartja, az októberi napfény, a konyhapulton hagyott vászontáska, és az a szó, amit Peggy használt, megalázott szág. Nem, bólintottam. Novak megállt egy pillanatra, megvakarta az állát. Emeres. Először, a válaszom akkor is nem. Folytatjuk, tette hozzá. A tárgyalás rövidesen véget ért. A liftben lefelé Patricia megjegyezte, nem erre számítottak. Tudom, válaszoltam. Biztos vagy ebben? Kérdezte. Igen, mondtam, és valóban így is éreztem. Az elkövetkező hetek voltak életem legmódszeresebb időszaka. Patricia azt tanácsolta, ha perre viszünk mindent, tökéletesen alaposnak kell lennünk. Ő pedig minden dokumentumot előkészített, benyújtotta a kártalanítást kérő keresetet Cuyahoga megyei bíróságon, csatolta a banki átutalások nyugtáit, a megbízó levél másolatát, a visszaigazolásokat és a teljes dokumentumanyagot. Novak várt ellenkeresetet nyújtott be, ahogy sejtettük, de valami megváltozott. Lehet, hogy Patricia részletes, egyértelmű oldalankénti bankszámla kivonatai tették, lehet a határozott kiállásom, ezt nem tudtam biztosan. Minden esetre 3 héttel a kereset benyújtása után Novak keresni kezdett egy újabb egyezségi tárgyalás ügyében. Ezúttal a feltételek is másként hangzottak. Daniel és Christina írásban is elismerték, hogy helyettem 24 havi részletben összesen $50,400 utaltak a Houston Mortgage Services számára. Aláírtak egy közjegyző előtt hitelesített ígéretet, hogy a teljes összeget 7 év alatt, évi 3%-os kamattal visszafizetik, összesen valamivel több mint $58,000. És visszavonták a szerződésen alapuló igényük megfogalmazását. A szerződés aláírására egy keddi reggelen került sor Patricia irodájában. Daniel egyedül jött, Christina úgy döntött, nem vesz részt a vesztét hivatalossá tevő ceremónián. Daniel leült Patricia és a közjegyző elé, és gondosan aláírta a dokumentum minden egyes oldalát ott, ahol kellett. Ezzel megpecsételtük a megállapodást. Apja keze céltudatosan, mégis vontatottan mozgott, mintha minden egyes vonással tudatában lett volna, innen már nincs visszaút. Amikor végzett, letette a tollat, és nem nézett fel azonnal. Előbb az asztalt tanulmányozta, aztán rám emelte a tekintetét. Sajnálom, mondta halkan. Nem Patriciának, nem a teremben ülőknek, nekem. A szó úgy érkezett, mint egy későn érkező vonat, már nem változtatott meg semmit, mégis igaz volt. Rátekintettem a fiamra, arra az arcra, amit az első pillanattól ismertem, amikor még vörösen újszülött volt, s a világ csodája dühítette és bűvölte egyszerre. Az érzés, ami elfogott, túl bonyolult volt ahhoz, hogy egy ügyvédasztalnál, tanúk előtt megpróbáljuk kibogozni. Nem mondtam neki, hogy rendben van. Nem volt rendben. És bármilyen hamis szívélyességgel is kínáltam volna megnyugvást, tudtam, hogy ő sem hinné el. Tudom, szólaltam meg végül. A fejét lassan bólintva fogadta el, mintha ez lett volna a válasz, amire szüksége volt. Felállt, reflexzerűen kezet fogott Patriciával, aztán szó nélkül távozott. Patricia kísérte ki a folyosóra, majd csendben visszatért. Egy pillanatra némán ültünk egymás mellett a tárgyaló íróasztalával szemben, abban a súlyos csendben, amit a befejezett ügyek hoznak magukkal. Ügyesen kezelted, mérte fel végül Patricia. Őszintén kezeltem, válaszoltam, mert ez állt közelebb a valósághoz. A megállapodás aláírása azonban csak az egyik rétege volt mindannak, ami ezzel véget ért. A másik, a jogi papírok nélküli következmény az évek során, néma súlyával csendben formálódott. Miközben senki nem fizette tovább a jelzálogot,
a Houstonban GPS késedelmi eljárása lassan-lassan előre haladt. Mire az egyezség papírjai alá kerültek, Daniel és Christina már 4 hónapnyi tartozást halmozott fel, amit most egyedül nekik kellett rendezniük. A Sycamore Lane 27-es szám alatti ház új fizetési ütemezés kapott. Hosszabb futamidő, ám jóval magasabb havi terhek. Maradhattak ugyan, de csak nagy nehezen, és mindössze azért, mert Daniel az apai családhoz fordult vészhelyzeti segítségért. Édesanyámtól és egyes nagynéniktől hallottam, hogy a rokonság nagy ívben került volna mindenféle pénzügyi kölcsönkérést. A beszélgetés bizonyára kellemetlen volt. Daniel évek óta azt mutatta, hogy remekül boldogulnak Christinaval, és ez az egyetlen kérés olyan fényt vetett a múltjára, amit nem tudott többé elkerülni. Christina a téli hónapokban veszítette el részmunkaidős rendezvényszervezői állását. Arról soha nem tudtam meg pontosan, hogy önként távozott-e, vagy elbocsátották, és el is engedtem ezt a kérdést. Amit viszont láttam, az volt, hogy felvették egy neves szállodalánc vállalati eseményeit szervező osztályára. Stabil munka, hosszú műszakok, az a pozíció, amiről mindig csak harmadik személyben, mások csinálják, hangon beszélt. Szívesen elképzeltem, mennyire küzd ezekkel a napi feladatokkal, mégis feleslegesnek éreztem, hogy továbbra is körülötte forogjon minden gondolatom. Már nem jártam ebben a körben, és hagytam, hogy a történetük akár magától is folytatódhasson. Éreztem, hogy a Sycamore Lane-i életem összezsugorodott. Visszaadtam a bérelt autót, és Lily, az unokám, akit addig magánóvodába járattunk, egyszerűen kikerült a listáról. Kis veszteségeknek tűnhettek, mégis ezek mutatták meg, mennyi minden tartott eddig láthatatlanul bennünket, és hogy milyen üresnek érződik a helyük, amikor végleg eltűnnek. 2 hónappal a szerződés aláírása után kezdtek megérkezni a visszafizetési csekkek, havonta, mindig a hónap 15-én, közvetlen jóváírással. Minden egyes összeget átutaltam a Robert Finchnél nyitott számlámra, de nem ragadtam le bennük. Nem jártak boldogsággal vagy elégtétellel, egyszerűen csak érkeztek, ahogy azt a megállapodás előírta. Márciusban aztán beadtam a felmondásomat a Harroway-nél. Phil, a felettesem, megszorította a kezem, sajnálkozott, hogy elmegyek, én pedig hálásan megköszöntem és komolyan is gondoltam. Kipucoltam a szekrényemet, leadtam a belépőkártyámat, majd végigballagtam azon a takarítószagú, kopott szőnyeggel borított folyosón, ahol egykor éjjelente egy padon ülve hallgattam Daniel aprólékos hangposta üzeneteit. Átléptem a lobby küszöbét, és kiléptem a hideg márciusi reggelbe, amelyen ahogy mindig a tó friss szaga terjengett. Ettől a pillanattól kezdve a kezem szabad volt, az időm az enyém, a következő lépés pedig rajtam múlott. Clevelandben lassan érkezik a tavasz, hezitálva, aztán hirtelen mindenütt ott van. Áprilisra a házunk sarkán álló fa feltűnőn zöldelni kezdett, mégsem vettem észre a változást addig, amíg egy reggel a kávém fölött nem pillantottam meg az ablakból. Ekkor értettem meg, hogy a valódi átalakulás sosem egyetlen nagy döntés pillanatában történik, hanem a sok apró, jelentéktelen nap összeadódásából áll össze. Az első hónapban, miután kiléptem a Harrowayból, szándékosan alig csináltam valami tagű produktív értelemben. Hétig aludtam, végigolvastam vastag könyveket, hónapok óta nem tettem ilyet, mert 10 előtt mindig elaludtam a kimerültségtől. Reggel és este sétáltam a tóparton, ha kedvem tartotta. Hetente 2-szer élveztem a kávét Ruth társaságában. Minden második hétvégén elautóztam Columbusba Patchhez, együtt főztünk, beszélgettünk hajnalig, és az ő vendégszobájában aludtam az elmúlt 2 évenbeli saját ágyamnál is nyugodtabban. Meglepetésemre egyáltalán nem éreztem magam magányosnak. Ez megerősített egy régóta sejtett igazságot, amit magányként éltem meg, nem a magányosságnak szólt, hanem annak, hogy ott és akkor nem láttak. Amint kiléptem ebből a helyzetből, a egyedüllét tágas és felszabadító lett. Az a nyár azzal kezdődött, hogy beiratkoztam egy akvarelfestő tanfolyamra a közösségi központban, 3 háznyira a lakásomtól. Mindig is szerettem volna megtanulni festeni. Gerald mindig is az alkotóbb lélek volt köztünk,
Ám valahol útközben sikerült elhinned, hogy a művészethez tehetség kell, és én enélkül maradtam. Az első nap viszont Helen, a tanárnő, aki a 60-as évei elején járhatott, türelmesen és humorosan mégis megnyugtatott. Azt mondta, hogy a felnőtt kezdők legnagyobb akadálya a vélekedés, miszerint a munkájuknak jónak kell lennie. Nem kell jónak lennie, mondta. Csak a sajátodnak kell lennie. 4 hétig festettem borzalmasan, majd fokozatosan egyre jobb lettem. Megfestettem a tavat, Peggy kertjét, a konyhám ablakából látható tájat naplementében. Szeptemberben úgy döntöttem, elutazom. 11 éven nem jártam sehol, Gerald halála óta nem téptem el magam a megszokott környezetemtől. Savannah, Georgia volt az úti célom, láttam egyszer egy fényképet róla, és azt gondoltam, hogy ezek a terek ideálisak ahhoz, hogy ücsörögjek egy kicsit. 4 nap alatt 3 különböző téren pihentem. Rákot és kukoricazöldséget ettem egy étteremben a folyó mellett, és egész délután olvastam. Annyit sétáltam, hogy a lábam fájni kezdett, de még egy kicsit tovább indultam. Minden egyes vasrácskapuról fényképet készítettem. Senkinek nem kellett, hogy ott legyek. Senki nem várt rám. Pegynek írtam egy képeslapot. A havi visszafizetési csekkek megbízhatóan érkeztek, mint az időjárás. Eltettem őket, és próbáltam nem túlságosan rajtuk gondolkodni, mert ha a csekkekre koncentráltam, eszembe jutott minden, amit képviselnek. Ez pedig olyan gondolatokhoz vezetett, amelyekkel még tanultam együtt élni. Danielnal már 2-szer beszélgettünk a szerződés aláírás óta. Ezek a rövid, óvatos beszélgetések főleg Lee-ről szóltak. Elmondta, hogy a kislány már megkezdte az óvodát. Egy fényképet is küldött, amin Gerald szemei csillantak meg. Ez a látvány váratlanul nagy hatással volt rám. Lehetséges volt a megbékélés? Nem tudtam. Úgy éreztem, hogy ez Daniel képességein múlik, és abban nem tudok segíteni neki. Amit tehettem, az az őszinte maradni, és nyitva hagyni az ajtót, még ha nem is álltam ott. Krisztina, ami a hírekből kiderült, nem bírta jól a változást. Peggy egy ismerőse révén hallottam, hogy a Sycamore Lane-i házban állandó feszültség uralkodott, és a pénzügyi nyomás több réteget is lecsupaszított az általuk elképzelt életből. Az utazások, amikről közösségi médiában posztoltak, megszűntek, és a vacsorák a régi barátokkal is megszaporodtak. Állítólag sok vádaskodás történt otthon, de a felelősség jelentős része nem ott landolt, ahol indult. Krisztina újra teljes munkaidőben dolgozni kezdett egy szállodaláncnál, az események területén, ami mindig is olyan munka volt, amit mások végeznek. Hogy elégedett volt-e ezzel, vagy sikerült-e megbarátkoznia vele, azt őszintén nem tudtam. Nem figyeltem rá szorosan. Túl sok évet töltöttem el azzal, hogy ő hogyan ítél meg engem, ahhoz, hogy a szabadidőmet arra pazaroljam, hogy őt értékeljem. Tudtam, hogy azt az életet, amit nekik tartottam össze a láthatatlan tartóvázat havi $2100, a csendes karbantartást egy olyan építményben, amit ők állandónak és magától értetődőnek tekintettek, nem tudják másként újraalkotni, legalábbis abban a méretben, ahogy megszokták. Talán egyszer rálelnek egy másik, számukra jobban passzoló ritmusra, de az már az ő feladatuk lesz. Én más pályán játszottam. Októberben, pontosan 1 évvel azután, hogy a konyha felújult, a vászontáskát megkaptam és a cipők is megérkeztek, Helen órájában egy alkotásba merültem, egy esti tájképet festettem a tóparton. A víz kék és szürke árnyalatokban hullámzott, az ég alatt pedig vékony aranycsík húzódott, ami semmiképp sem volt előre eltervezett, és igazából nem is tervezhettem volna meg. Helen odalépett az asztalomhoz, végignézte a képet, majd rám nézett, és csak annyit mondott: ez a tied. Megnéztem újra, és csak ennyit tudtam válaszolni: igen, az enyém. Láthatatlannak neveztek. Hagytam, hogy így legyen. Mert a láthatatlanság nem egyenlő a tehetetlenséggel, csupán annyit jelent, hogy elfelejtették követni a lépteimet. Ebből a történetből 3 dologra tanítottak meg.
Soha ne engedd, hogy a szeretet ürügy legyen az eltűnésre. A csendben adott nagylelkűség sokszor magától értetődőként szalad ki a másik kezén. Jogod van megállni, jogod van láthatóvá válni, sőt jogod van hagyni, hogy az a szerkezet ledőljön, ami csak te tartottál egyben. Ha te is így tennél, ha csak te végezted az egész tartóoszlopok csendes munkáját, mit cselekednél a helyemben? Ha megérintett ez a történet, kérlek, írj hozzászólást, oszd meg valakivel, akinek most szüksége lehet rá. És köszönöm, hogy végighallgattál.